a Tuli Tamás reakció videó, amit ígértem. De én hol maradok? És akkor én voltam. Csat van, hanem van csit-csat is. Ez a csit-csat, ez minőségi lábtörlő 250 forint. Kétszer beletörlöd a lábod, azt kinyugod a közepén. A lakatok 220 forint. Világítós Szűz Mária 495 forint. Az fontos, az minden háztartásban nélkülözhetetlen a világítós Szűz Mária. Távcső! Távcső! Mennyire? Nem találom. 290 forint egy binokulár. Biztonsági zár 195 forint per darab. Biztonsági zár. Az biztos. Erre kell bízni a vagyonát az embernek. Erre 200 forintos zár. Mert az, hogy a fülhallgató 250 forint, az ember már meg se lepődik rajta. Akkor megvesz, akkor utána a legszívesebben a széttépni az egészet. A fogsz jól fogkefe 110 forint helyett csak 100. Ami akár még jó. Ugye, ha egyszer használatos, még akkor is érhet. Függönydísz lepke. Hát ez az, amit én mondom, hogy nem tudtam volna ki se találni, hogy milyenre igény van. Tehát, hogy valaki... Köszönjük a figyelmet, én rajta voltam. Na. Kéket, narancsszínűt, bíborszínűt, és akkor megveszi, és teleaggatja vele a szobába a függönyt. Hát én, ha meglátok egy lepkét, hogy berepül, ha rögtön szaladok, hogy mivel tudnám leütni. Tehát nem az, hogy neked még én aggassak ilyen csúf rovarokat a függönyömre. Tehát nem tudtam, hogy erre van piaci igény, hogy függönyt fel kell díszíteni rovarokkal. Egyébként az idei nyár az teljesen feleslegessé teszi az ilyen szobadíszek megvásárlását, mert ugye most amilyen trutynót rágja ide, egyszer csak kinyitja az ablakot, aztán lesz rögtön lépjelnek, pókkal, meg minden szívszarral a szoba, meg a függöny, tehát nem is győz az ember leírtani őket. Ilyenben most fölösleges beruházni az idén. Sétáló esernyő 490 forint, tehát gondolom ilyen esernyő, ami ugye, hát egy hibája van, nem vízálló, de sétálni lehet vele, tehát... Nem vízálló, akkor mi a lósza? A japánoknál is napjárként funkcionál. Annak nem jó, az átsüt rajta, annak ugye kis orgánanyag, eldobhatós borotva, ennek a zára az annyi, amennyi. Miért kell itt írni, hogy eldobhatós? Ja, állatos kulcstartó ledes hangjelzésekkel. És akkor van itt egy kiskacsa, egy majom, egy macska, egy béka, egy disznó, egy domi, meg egy koponya, meg egy kísérlet. Csak nem tudom, az emberi koponya, meg a kísérlet az mióta állat. De mindegy. Na, ezt nem tudtam volna tenni. Mi az a bitkészlet? Valaki nekem árulja. Mi az a bitkészlet? Készlet? Hány darabos? 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Köszönjük a figyelmet, én rajta voltam, sziasztok! Iratkozzatok fel rá! És rám vissza, sziasztok!